nézd meg, mekkora székely kaput pattintok. 95. Nem kötelező engem se nézni, se hallgatni. Mi történik itt, könyörgöm? Pont olyan, mintha udvarhelyről mennél át Csíkba. Ez valószínű, hogy a kínaiaknak olyan nagy szám. Pózolj bárányom! Jó reggelt! Ismét pálcák, ismét kínai kaja, mi más. Felkeltünk, pakolunk, eszünk és megyünk hova? Hemuba. Még nem tudom, hogy hamu van ott, hegyekbe. Vagy pamu, vagy mamu, de végre állítólag felmegyünk a hegyekbe, remélhetőleg jobb lesz a táj, szebb lesz, változatosabb lesz, hegyesebb lesz, és több mint valószínű, hogy lesznek kanyarok, de ezt majd meglátjuk. Na, jelentkezünk a motoroktól. Na hello cső, innen a motorrú, és elindultunk, ma Canasba megyünk, kanasztázni. Valaki írta, hogy nagyon fárasztó a humorom, hát csak azt tudom tanácsolni, hogy ne hallgass barátom, vagy ne nézzed, hát most mit mondjak erre. Megyünk egyet tankolunk, mert 110 km-re van még üzemanyagunk, és az nem lesz elég mára, úgyhogy gyorsan megtöltjük. Kíváncsi vagyok, de hát annyi menő overlander van, hogy ilyen nézd oda, mondjuk ez egy Bronco azért, azt tegyük hozzá, hogy ott is még egy. Az este nagyon vagány volt a város, és meglepett, amit így Woozi mondott, hogy tényleg azért van ez, hogy az emberek jobban érezzék magukat. Én azt hittem, hogy ez csak ilyen design, ilyen bölcsködés, mint nálunk, hogy nézd meg, mekkora székely kaput pattintok, a tiédnél egy fél méterre magasabb, akkor az már milyen menő. De itt teljesen máshogy állnak hozzá az emberek ezekhez a dolgokhoz, ahogy néztem. És ami meglepett, ezt mondta volt Rocky is, hogy nagyon sokan este táncolnak, kimennek és táncolnak. Hát ilyet hol látsz? Jó, mondjuk például jut eszembe, édesanyám is jársz ilyen senior táncra, de na, itt szerintem életvitelszerűen nyomják ezt, vagy nem is tudom. És milyen vagány dolgok ezek. Nálunk az idősek, azok úgy le annak harcolva szerencsétlenek a sok munkátós, az élettős, a rendszertős, a mindentől, hogy már a gyógyszertárig alig tudnak elmenni. Itt pedig este kimennek, szocializálódnak, táncolnak, mondhatni buliznak, úgyhogy ez így vagány. Na, jön a spritz. Nem, csak arról felül spritzó. Ma végre felmegyünk az Altájba. Igen, kérdezte valaki, vagy írta valaki, hogy ha van Altáj, akkor van feltáj is, ugye? És akkor írta, hogy ha van Alpár, akkor van felpár is. Hát valószínű, hogy van felpár is. Én még felpárra nem találkoztam, de Alpárral igen, és talán az egyik legkisebb nézőm, ha jól tudom, most a számban nem vagyok biztos, 12-16 hetes, és Alpárnak hívják, úgyhogy innen is üdvözöllek, Alpár. Te még úgyse vágod, hogy mi a pálya, de remélem, hogy motoros leszel te is. Ha nem, az se baj, de ezeket a cuki pandákat neked küldöm, jó? Ez elefántok. Amúgy azt vettem észre, hogy itt nagyon-nagyon sokan elmaszkolják, de fullba az arcukat szerintem a nap miatt, vagy nem tudom. Nem akarnak lebarnulni, nem akarnak úgy kinézni, mint mi. Bár azt olvastam valahol, hogy mondjuk lehet a japánokra vonatkozik, hogy ők igyekeznek minél jobban barnítani az arcukat, ugye mi pedig minél jobban fehéríteni, úgyhogy van egy ilyen összevisszaság. Van egy olyan fejfájásom, a légkondi szerintem megküldött a tegnap az autóba, ugye autóval voltunk ott a Rainbow Beach-en, amúgy vagány nagyon, csak különböző napszakokban, amikor már süt a nap, oda süt a sziklákra, akkor még szebb, sikerült elkapni egyet-kettőt ilyet. A másik dolog pedig, hogy köszönöm a visszajelzést fehérkék. Köszönöm a visszajelzést a DJI-jal, az új kamerával kapcsolatban, valóban tényleg lenyűgöző a képen, nem gondoltam volna. A tegnapi részben ott este az a hídas rész, amikor már az autóval haladunk el a híd mellett, hát szerintem az fenomenális. Úgyhogy a jövőben gyakran fogom használni, és az a jó, hogy itt van bent, csak veszem ki, nem is muszáj mikrofont csatolni hozzá, nyomod meg és lehet dumálni. Jó, persze a szél van, akkor kell a mikrofon, de úgy gondolom én is, hogy megérte az árát, főleg, hogy még olcsóbban is vettem. Ja, és köszönöm a Revolut támogatásokat, amiket kaptam a napokban, nagyon kedvesek vagytok, nagyon cukik vagytok, és látjátok, visszaforgatom ezeket a
támogatásokat, hogyha azt vesszük, mert ezt így kell csinálni, legalábbis én úgy gondolom. Na lássuk, itt le kell állítani a motort, és a motorot. Ja, ott kell bemenni, jó? Az sem mindegy, hol mész be. Mondjuk ez nálunk is így van. Szerintem ez a benzinkutazás az egyik legbürokratikusabb, vagy oda? Mondhatsz, nagyon jó. Néni megpróbálta, de nem adta ki neki. 95. Full. Látod, szkennelik az ID-t. Egy perccel később. Dolgos hangyák. Tudjátok a tanmesét, hogy a hangya egész nyáron dolgozott, míg a tücsök egész nyáron hegedült. Aztán eljött a tél, és mind a ketten jó megfagytak. Arra vagyok kíváncsi, ez a sok fotót, ami készült rólunk itt a villogókkal, hova küldik el, vagy hogy lehet előhívatni, vagy jó lenne YouTube borítónak, vagy valaminek. Mi sem jellemzi jobban a sivatagi tájat, mint a tevék. De ezek szerintem már vadok. Mármint, hogy vadon élő tevék, nem úgy vad, hogy vá, hanem nincsen neki gazdája. Jaj, megint itt kattog az agyamba ez a valaki, aki írta, hogy nincs humorom, hát na. Vagyis, hogy nem is azt írta, bocsánat, azt írta, hogy nagyon fárasztó a humorom. Hát Monty Python se sokan szeretik, jó, most nem hasonlítom magam hozzá, csak vannak ízlések és pofonok. Úgyhogy ez van, de egy a jó, hogy tényleg nem kötelező engem se nézni, se hallgatni, vagy ha néznél, de nem jön be a duma, akkor ügyesen ott van az a mute gomb a távirányítón, vagy halkítsd le a telefonod, tegyél be egy klasszikus zenét, vagy amit szeretnél, és ennyi. De no, értékelem, ez is visszajelzés. Sok negatív dolgot lehet mondani Kínára, meg sok pozitívat is tényleg most már láthattátok, azért gondolom, hogy valamilyen szinten betekintést tudtunk nyújtani nektek ebbe a, hát úgy zárt is, meg nem is, de na, mindenképp más világban, mint Európa. Viszont azt elmondhatom még pozitívumként, hogy ennyire biztonságosan sehol nem vezetnek és türelmesen, de tényleg, tehát betartják a sebességkorlátokat, nem húznak rád, nem kell félni, hogy szembe előznek, tehát tulajdonképpen ez nekünk egy ilyen vezetés szempontjából egy pihenés volt az egész túrán, ahhoz képest, hogy miket lenyomtunk Kazahsztánba, meg Üzbegisztánba, meg Tadzsikisztánba, mindenhol szemed úgy kellett járjon, hogy Isten őrizz azért, hogy védd magad, hogy ne csapjanak el, vagy ilyesmi. És itt tényleg Kínában, ahogy az első nap is mondtam, rend van. És felmerült még egy csomó kérdés kommentekbe Kínával kapcsolatban, és van egy interjú, amit Rokkal készítettem még Üzbegisztánba, de nem akartam Kína előtt. Nem akartam Kína előtt megosztani azért, mert akkor úgy alapból már lesz egy fogalma mindenkinek az értelmesebbjének Kínáról, és utána elmondja Rock, hogy milyen valójában az élet, meg hogy mennyit keresnek, meg mennyibe kerül egy lakás, meg ilyesmi, úgyhogy érdemes lesz azt a részt is megnézni. Nem tudom, hogy még hogy mikor fog ez kimenni, de majd meglátom. Nem, lehet, hogy majd csak ahogy lejár a kaland, azután fog kijönni. Na mindegy, a lényeg az, hogy ott majd rengeteg kérdésre választ kaptok. Nekem így ennyi nap motorozás után, meg élés, meg létezés, meg minden után itt Kínában, őszintén vannak fura dolgok, vannak fura szabályok, spéci itt ebbe a Hsiang régióba, de azt leszámítva tényleg mindenki nagyon kedves. A tegnap, ahol ebédeltünk, ma reggel, ahogy meghallották, hogy beindítottuk a motorokat, egyből kifutottak és integettek és hajlangtak és köszönték, vagy tegnap bent felejtettük a szobakártyát a szobába, becsukódott az ajtó, és a srác, amikor feljött és kinyitotta, adtam neki egy stickert, mert láttam, hogy érdekli is a motorok, minden.
nem tudta, hogy köszönje meg. Tehát egy szaros sticker, otthon adsz egyet egy gyermeknek, legjobb esetben azt mondja, hogy köszi, vagy még az sem. Teljesen más világnak, más kultúra, más értékekkel, más értékrenddel, más vezetéssel, más ideológiákkal, de attól függetlenül nekem bejött, és úgy gondolom, hogy minden egyes centet és minden egyes verejtéket, meg mindent megért. Egyedüli hiányérzetem az ugye, hogy nem lehetett úgy menni tempóba, hogy én akarok, meg az utak, meg pályák, de mindennek meg volt az ára és az egyensúlya, és ezt tetszik a legjobban, még mindig erre tudok reflektálni, hogy Rock, amit mondott, hogy itt Kínában egyensúly van. Tehát van kontroll is, de van szabadság is, és ha megnézed, az emberek nincsenek elnyomva, vagy nem tűnik le róluk az, hogy ki van a tökük a nem tudom mivel is, hanem élik az életüket, rendszer van, biztonság van, és mindenki jól van. Legalábbis ezt láttuk, aztán biztos, hogy itt is vannak szegényebbek jóval, meg ilyesmi, de itt inkább az a kommunizmus van, nem az a szovjet típusú szerintem, ami ott nálunk fele is volt, hogy korrupció, meg mit tudom én, hanem itt egy olyan kommunizmus van, ami az ideológia volt alapból, és az fejlődhetett valamilyen szinten tovább. Ha nem így van, akkor tévedtem, de én ezt tapasztaltam. Na, hölgyeim és uraim, jöttünk 63,1 kilométert, és végre elhagytuk a sivatagos részt. Remélem, hogy ez már így is marad. És nézzétek ezeket a sziklákat, milyen vageszek. Remélem, hogy ennél már csak vagányabb lesz minden. 29 fok van, tökéletes. Frizurám még mindig jó. És jöhet az Altáj. Ha már mondtam pozitívumot Kínáról, akkor most muszáj mondjak egy negatívumot. És mi történik itt, könyörgöm? 10 perce gurulunk 82-vel, mert nem tudjuk megelőzni azt a szar fekete kocsit, mert hogy nem szabad 80-nál jobban menni. Erre Attila kibolondult, se elment. Na jó, én is elmentem. Ne basszatok meg, na most már tényleg. Ez azért már kicsit sok, na. Értek én mindent, de bazd meg! Ne haragudjatok meg! 80-nal ment egy teherautó, mellette mentünk mi, előttünk még egy másik 81-e, egy negyed órát. Hát azért köszönöm szépen, ez most már egy kicsit sok. Ennyire ne legyünk az édedósok. Egy perccel később. Megálltunk, ittunk egy kávét, és kibogoztuk a mai tervet, hogy most már legyen mindenki számára világos, mondom nektek is. Az van, hogy innen 42 kilométerre van a szállásunk, Canas régióban, a várost azt nem tudom, és ott lerakjuk a motorokat, átöltözünk, és autóval elmegyünk ide a Canas régiói turista látványossághoz, ahol van egy ilyen valamilyen shuttle, nem tudtam kivenni pontosan, busz, vonat, tengeralattjáró, cowboy szekér, nem tudom mi, és azzal van egy ilyen 2-3 órás út körülbelül, és körbevisznek egy ilyen helyen, amit még nem tudok, hogy milyen lesz, de gondolom, hogy valami hegyek, meg ilyesmi, és azt fogjuk megnézni ma. Na, úgyhogy valahogy kibogzódik, néha nehéz a kommunikáció, vagy a fordító, vagy ők nem értik, vagy nem úgy gondolják, vagy ilyesmi. Sziasztok! Hello! Legyorsuljuk a sportist? 80-ig? Na, és szóval ez lesz a programunk mára, és iratkozz fel a csatornára! Jó? Köszi! Most már mindjárt megvan a 16.800, azt hiszem, 900, fene tudja, de legyen meg a 17. Na, gyertek! Tudjátok, szomszédnak, nagymamának, az összes Marika néni iratkozzon fel, meg minden.
Na lássuk, megint jön a fizetős szekció. Lassan már megszokjuk, de mire megszokjuk, arra kimegyünk Kínából. Nem videózom, mert nincs értelme. Láttatok már ilyet. Tipikus, minden jóban van valami rossz, és minden rosszban van valami jó. Végre vannak kanyarok, és állítólag 30-al lehet menni. Na mindegy. Most már eltelik. De ahogy átérünk Mongóliába, húzok egy nagy kövérgázt, az biztos. Nem is por, hanem apró kavics. Vagy akrapovics? Nem ennyi, jurti. Jurtika? Ó, van ilyen nagy is? Ez a rendezvény jurta. Szerintem a térről van még ez a szóróanyag rajta az úton. Svédben nagyon menő, ilyen kicsi apró kövek vannak mind itt, talán egy picivel nagyobbak. És tavasszal összeszedik, átrostálják, és utána újra hasznosítják. Csak az a baj, hogy rengeteg kőfelverődést okoz, de legalább jobb, mint a rozsda. Mi a Jetour? Nagyon tetszenek, na de drága otthonra egy ilyen. Egy kis update az internettel kapcsolatban, pár napja szenvedek itt a kínai kártyával, meg a Surfshark VPN-nel, meg mindennel, és alig sikerül, és most valamilyen okból oda lett az internet, kikapcsoltam a SIM-et, a kínait, és ahogy bekapcsolta Yesim, elindult minden, bejött az összes WhatsApp üzenet, meg minden, úgyhogy Yesim, pluszpont még mindig neked, reméljük, hogy Mongóliában is jól fog működni, mert ez a kínai kártya jó is, meg nem is. Annyi, hogy tudtam rokkal beszélni rendesen telefonon, arra viszont hasznos volt. Nem, milyen kis jurta, kurta jurta falu. Vajon melyik lehet a kultúrjurta? Előzlek meg, mert szívrohamot kapszott a GM-Seed-be, és itt a kamera is. Na de majd most. Ez egész bátyja, hogy húz a drusba. Ó, de rég volt ilyen hang. Amúgy szerintetek érdemes egy sportdobot feldobni rá, vagy ez így jó? Amúgy hosszú távon, igen. Hosszú távon ez így kényelmesebb, de gondolkodom egy jó dominátordobba, ami volt a BMW-n is, egy hasonlóba. Szerintem az adna azért egy hangot, csak félek, hogy nagyon fog ordítani. Még Silencerrel is, vagy DB Killerrel is. Na, tényleg, hát a napi kvíz! Gyári kipufogó van a gépeden, vagy sportdob van a gépeden, és milyen márka? Tessék szépen megírni. Hú, de jó, kitaláltam ezt most így hirtelen. Itt is turista szezon van, de van egy ilyen transzfogaras turista szezon feelingem, csak itt még előzni se lehet. Vagyis nem, hát biztos lehet, de van, aki mer, nem is a meréssel van igazából a baj, hanem hogy nem tudom, hogy hová megyünk, mikor kell megállni. Most itt van 6000 kocsi, otthon nekiállnék előzni lazán. De itt most ez van, csorgunk lefele ügyesen. Amúgy a zöld rendszám az elektromos, de hogy az a Wrangler nem volt elektromos szerintem, az biztos. Legalább jó az idő, 26 fokon, totál kellemes, és szerintem a kávé is meghozta a hatását, elmúlt a fejfájásom, igaz, be is vettem valami gyógyszer, de tegnap a kocsiba, azon nem vagyunk hozzászokva, hogy nagyon melegvő, nagyon hideg, és akkor be az autó, és lüktetett még az agyam is.
Na de ennyi baj legyen, eddig hál' Istennek az egészségemmel nem volt baj, reméljük nem is lesz, gyomrommal se volt baj, minden oké. Mindjárt megérkezünk, gondolom, hamarosan a szállásra, ledobjuk a cuccos, letusolunk, átvedlünk turistás ruhába, és akkor jöhet a nézelődés. Napi kvíz 2, azt hiszem. Vannak emberek, akik megveszik a motort gyári állapotban, mint én, és kicserélik a kézvédőt, bukócsövet raknak rá, tralalala, mindenféle extrát, kényelmi, meg design, meg mindent. És van például Balion Road barátom, aki azt mondja, hogy ő úgy szereti azt a motort, ahogy kijött a gyárból, ő nem rak rá semmit, jó, egy telefontartót, vagy ilyesmit. Na, lássuk, hogy te melyik vagy. Az a motoros, vagy autós is lehet, persze, egyértelmű. Vagy biciklis is, tök mindegy. Hogy az vagy, aki tuningolja, akár a jó ízlés határain kívül is, vagy pedig az vagy, aki, ahogy a mérnökök megtervezték, jó van, az úgy. Na, kíváncsi vagyok, írjátok meg kommentbe. Köszi. Van egy sanda gyanú, hogy lassan megérkeztünk ide, ahova meg kellett érkezzünk. Hát ez egy ilyen üdülőtelep. Szokásos szállodák, nagy terek, gyülekezési terek, tudjátok, mindenféle boltok, éttermek. Lássuk, hogy hol lesz a szállásunk ma, de legalább a táj az azért már olyan hazai jellegű. Azt amennyi busz van ott lent, nem tudom, nem hiszem, hogy ti látjátok még, de ha ott megyünk el mellettük, elájultok. Olyan, mint egy határnál várnának sorba. Szóval ez a Canász, ez egy tó, most jöttem rá az előbb, hogy Canász tó. Nagyon el van kanászosodva, lehet. De mi busz jön, drága Jóistenem, nézzétek csak, ott végig. Ott lent is, édes Istenem. Egy óra múlva, Eisze. Na, itt minden a buszról. Elindultunk, hogy megnézzük ezt a Canász tavat és ott a környékét. Elég érdekes dolgokat olvastam róla, majd elmondom, de azon nevetek, hogy egyelőre ez a buszos kirándulás pont olyan, mint hogyha udvarhelyről mennél át Csíkba. Talán egy kicsivel több a szikla, de egy az egybe ugyanaz, úgyhogy ezek lekoppintották Hargita megyét, de komolyan mutatom, nézzétek. Ja, és valaki úgy horkol a buszba, reméljük nem a sofőr. Nyírfák, fenyőfák, sziklák, bokrok, minden ugyanaz. Megérkeztünk ide, annyian vannak, annyian beszélnek, gondolom, vagy remélem, hogy hallotok. Azt mondtam éppen Attilának, hogy ez úgy néz ki, mint mondjuk Hargita megye 150 év múlva. Canász Lake, ott van Canász Lake, oda kell majd menjünk, mindjárt mutatom, ott. A Canász Lake-hez kell menjünk, na most megyünk a Canász Lake-hez akkor, hogyha oda kell menjünk. Nézzétek meg, mennyien vannak. Nem itt, hanem ott nem. Ott, kurva sokan. És aztán kitaláljuk, hogy mi van, de szerencsére van Canász Old Village, Canász Lake és Canász New Village.
Valahogy ide értünk ehhez a Canas táblához. Ott van a tó is, de majd mindjárt mutatom, csak nem mászok bele a képükbe. Ide értünk a tóhoz egy másik busszal, most megnézzük a tavat, mesélek róla egy pár dolgot, és utána szerintem megyünk is vissza, mert tulajdonképpen ez valószínű, hogy a kínaiaknak olyan nagy száma, hogy a természet meg minden, viszont tényleg profin ki van építve, ilyen sétányok, járdák, mindenfele, még ki van írva, hogy lépcső jön, vigyázz, tehát tényleg mindenre gondolnak. A buszon be kellett kössük az övet, addig nem indult el a busz, amíg mindenki be nem kötötte az övét, úgyhogy szabály van, rendszer van. Lássuk azt a tavat. Na nézd meg ezt, pózolj báránnyal. Pózolj báránnyal. A Canas-tó Kína legészakibb csücskében, a Hsziang-ujgur autonóm területen, az Altáj-hegységben található, alig néhány kilométerre az orosz, kazakh és mongol határtól. Egy jégkorszaki eredetű gleccserek által kialakított hegyi tó, amely körülbelül 200 000 éves. A tó a legmélyebb édesvízű tó Kínában, maximális mélysége közel 189 méter. A vizének színe folyamatosan változik, napszaktól és időjárástól függően türkíz, smaragdzöld vagy mélykék is lehet, ezért sokan kaméleontónak is nevezik. A környéke sűrű tajgaerdők, hófötte hegycsúcsok, alpesi rétek és gleccserek veszik körül, ez Kína egyik legérintetlenebb természeti vidéke. A régióban élnek a tuvai emberek, akik nomád állattartással foglalkoznak, és máig megőrizték hagyományos faházaikat és kultúrájukat. A Canas régió híres a gazdag élővilágáról, előfordul itt többek között jávorszarvas, híjúz, szibériai coboly, nem kóboly, coboly, kőszáli kecske és ritkán még hópárduc is. Van egy helyi legenda is, állítólag egy hatalmas Canas-tavi szörny él a tó mélyén, a legtöbben úgy gondolják, hogy a rejtélyes észlelések valójában az óriási tájmen, szibériai lazacfélék vagy más nagytestű halak miatt születtek. Ez itt a Canas-tó, és annyian vannak, hogy inkább lelépek az erdő közé, mert ez így nagyon nem élvezhető. Sajnos nagy az ország, sok a lakos, sok a turista, nincs mit csinálni. Ez van. Egy óra múlva Eisze. Na, végre valahára visszaértünk a szobába, jól elfáradtunk, jó lassan jött a busz, de valahogy itt vagyunk. Mutatom gyorsan a szobát, amúgy 35 euróba került 2 főre, itt nincsen reggeli, úgyhogy majd reggel valami éttermet kell keressünk, ott fogunk reggelizni. Szokásos kagyló az előszobába, WC tusoló, kicsi ügyes tusfürdőkkel, egyik ágy, másik ágy, szép kép a falon, tévé, amit nem nézünk, és nézzétek a kilátást, mondjuk az nem olyan rossz azért. Nem itt inkább, csak mocskos az ablak. Na, gyerünk. Úgy. Nem rossz a kilátás, itt biztos, hogy nem lesz éjszaka melegünk, mert azért fenn vagyunk valamennyire a hegyekbe, meg is mondom, 1433 méteren vagyunk. Na, fogunk neki tusolni, enni, vágni, és kb. Aval annyi. Tartsatok velünk holnap is!